A fűre lépni tilos! Tilos a fűre lépni! A fűre lépni tilos! Tilos a fűre lépni! Lépni tilos lépni! Lépni tilos lépni! Lépni tilos lépni! Lépni tilos lépni! Lépni, lépni, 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 lépni! Lépni tilos, tilos! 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 Tilos, tilos, tilos! Tilos, tilos, tilos! Tilos, tilos, tilos! Tilos, tilos, tilos! Tilos! Hölderlin ist Ihnen unbekannt? Ki volt az? Aki a Hyperiont írta. A német romantika legnagyobb alakja. És például Heine, Kik ezek? költők. Schiller nevét sem ismeri. De ismerem. És Rilkét. Őt is. Sóhajnak beillő szózat. Egy ismeretlen rendeltetésű vasdarabhoz, mely a történelem viharait túlélve szép csendben meglapult egy Lindenmatter ládikóban, mert se nagyapámnak, se apámnak, se nekem nem volt merszünk szemétre dobni, és az utánam jövőnek se lesz.